and this is Sky High Blunder. This was the first feature film I have ever made. I started this project when I was only 16 years old and I finished it when I was 20. First of all, I'm sorry for my English if it's not that very correct. I am Hungarian and this project was done by a group of Hungarian students mostly. Unfortunately, since 2016 this project was kind of forgotten because I started film school and I didn't have the time to deal with this project anymore. I really regret doing that because I think this project hasn't reached the audience I wanted it to reach, and I want to talk a little bit about this project because I think if you watch it like a regular movie, you are not going to see what's behind it. I mean, it was a non-profit project, no one got paid making this movie. I didn't even have a camera when I started this film actually, and I was borrowing cameras from different people to make the film. I was just starting film school after this film was screened in the cinema. I managed to screen it 2 times privately, and I wanted to re-release this movie this year because I think it deserves to be seen. It deserves to get to the right audience. I still was a student when I started this project, and I just wanted to do something other than the boring school. And we created this project in our free time. So this project was done by amateurs mostly, so not so many professionals were working on this project, and even I was a beginner at filmmaking when I started making this film. Thankfully I've got lots of support to make this film, lots of people were inspired to help me. I got lots of props to make this film, lots of locations being provided for this film. I worked with lots of people who were older than me actually, and I had the naivety and the courage to do this. I decided back then to give the right to finish this film by the actor who brings up the best ending for the film. And at the end of the day we listened to all of the variations for the story and we decided to combine all of the ideas, and that's how we ended this film. I always wanted this film to reach a wider audience. I always wanted to be kind of out there by this film, and I couldn't reach this goal back then with this project, and maybe this is the number one motivation that made me work in the last few months on this project again to be able to re-release it in a fresh new way. I wanted to create a better social media presence for this movie. Now it has Instagram, now it has Facebook, now it has TikTok. I would like to ask you to watch this film, and if you really loved it and really liked it, and if you'd really like to see more movies from me, then please support me with whatever amount of money you can. Do it in any way, send me some crypto or buy an NFT or just like and share this film, and you are supporting not only my career but the people I'm going to work with on the long run. There are people trying to steal your money by using different Telegram and WhatsApp accounts, by impersonating someone else, so never ever fall for these people. If you're interested in learning more about this project, feel free to visit raydreams.com. You are going to find more information about the project. Maybe in another video I'm gonna talk about all the dumb things I've done, all the difficulties we had to face, and all the technical issues we had. If you have any questions, feel free to ask me anything in the comment section, and I'm going to create in the future another video answering the questions that came up. Okay, don't forget to ask your questions in the comment section, and let's get to the film. Thank you.
Jelentés és a legújabb sporthírek. Rövid hír összefoglaló a reklám előtt. Green Solution X néven már-már jól ismert kábítóanyag került nemrégiben a piacra. Szinte futótűzként terjedt el városunkban és szerte a megyékben. Alapján Ivan Dimitri Stoj nevéhez fűzik a szer megalkotását. Több hírű ügynökség is megcáfolta a lehetőségét annak, hogy az oroszoknak bármi köze is volna az egészhez. Mi lehet az igazság? A reklám után megtudhatják. Baby, have you had a bad dream? Yeah. Andrew, a legjobb kor hívsz. Várjál, Szivi. A csajommal beszélek, te ütődött. Mi van? Na, ne szopas. Pont ma este. Jó. Egy a fene. 10-kor? A Queensben. Ja. Ja. Szevasz. We're sorry, the number you have dialed is not in service at this time. Sorry, the number you have dialed is not in service at this time. We're sorry, the number you have dialed is not... Töltetek még valamit? Még egy pohár viszkit. Szia, cica! Van gazdád? Mi az, cica? Mi bánt? Márk vagyok. Téged hogy hívnak? Cica. Meghívhatlak egy italra? Uh-huh.
Te hülye liba! Elnézést, a rohadt ideges vagyok, ez meg itt bunkózik. Hölgyem, kérem, távozzon! Jól van. Nem vészes. Most már vészes. Yes? Who the fuck is this? It's me, Ed. Baby, is everything okay? I'm fine. I'm okay. What's you doing, honey? Cooking dinner. Cooking dinner? Steamed chard and beet juice. Oh, yum. My favorite. You're coming over, right? Okay, I'm coming. I've got a little surprise for you. Love you, baby. Bye. Ed, is that you? My God, what happened? It's just a scratch. It's nothing. Get away from me! You monster! Baby, I'm so sorry. Don't touch me! Get out of my house! You look gorgeous. Okay, but let's get to the point. I need the exact same weaponry with the same price. The only difference is the location. Na ide figyelj, jön azért a kibaszott autóért, vagy adja be másnak. Hát mi az, hogy majd meglátja? Nézze kérem, ez engem aztán tényleg idegen hagy. Akkor miért edd le autót, ha nincsen pénze? Ó, maga egy rakás szerencsétlenség. Igen, minden vevőmmel így beszélek. Ez hatásos. A picsába álljon meg! Ráír egy hónap múlva is. Aztán rohadt kurva életbe. Halló? Igen, főnök, minden rendben? Igen, főnök. A Hyundai? Persze, semmi gond, csak kölcsönet hagy próbakörre. Aha. Ja, persze, minden a legnagyobb rendben. Legyen nagy a szád, cica!
Nem szokásom nőket bántalmazni, de a te esetedben, ha rászolgálsz, kivételt teszek. Itt a nyílt utcán akarsz megverni? Megverni? Ó, nem. Szerintem Mark mást akar veled csinálni, cica. Pofa be. Te tényleg nem vagy normális. Na ugye? Így már valamivel meggyőző vagyok. Igen, ne bánts. Ha? Mi az? Viszkis pohár nélkül már nem vagy olyan bátor, mi? Ide figyelj! Az orvos 3 üvegszilánkot operált ki a húsomból. Életem végéig megcsonkítottál. Soha nem lesz az arcom olyan, mint régen. Szükségem lesz egy halom, plasztikai műtétre, amit kurvára nincs miből fizetnem. Úgyhogy a helyzet a következő. Vagy fizetsz 20 000 eurót, vagy csúnya vége lesz. Megértetted? Én szépen nyitottam feléd. Erre mit kapok? Ezt most miért kaptam, öregem? Hey, ébredj! Vagy pengetsz, vagy ennél itt. Sokkal, de sokkal rosszabb fogsz járni. Szia, Iván, tudunk beszélni? Ha lenne 5 percem, tudod, mivel tölteném? Vodkával. Ne, inkább egy jó szőkével. Miféle szőkével? Egy pofa sör mellett. Az legalább nem pofázik annyit, mint te. Beszélni akarok veled, te marha. Annyira beszélgettüskedett be, hogy menj a kocsmába. Adok egy kis pénzt. Keresd magadnak valakit, aki szórakoztasson. Te észre se veszed, hogy hónapok óta nem is beszélünk egymással? Azt hiszed, hogy egy kis pénzzel le tudsz rázni? Na jó, tudod mit akkor? Ezúttal adok többet, de az kell neked. Nem csak. Edd meg a pénzedet nyugodtan. Én beszélni akarok veled. Hú, bazd meg! Ne most azt az 5 percemet cseszd el, mikor pihenhetnék egy kicsit, oké? Ha azt hiszed, olyan könnyen megszabadulhatsz tőlem, hát tévedsz. Hölgyeim és uraim, ez a mai show exkluzív kiadása, ahol épp az asszonynál kiborult a Billy. Na most nézzék meg jól, drága virágszálat, hogy mindene megvan. Mosolyog, és mégis problémája van. Na hát, kérem szépen, a színpad a tied, mindenki rólad akar beszélni. Nos? Veled meg mi van? Mi történt? Ez a nőszemély minden bizonnyal alkoholista. Fogd be, ha nem akarod, hogy téged is arcon vágjalak egy viszkis pohárral. Nem csak alkoholista, hanem veszélyes is. Hogy érted, hogy őt is? Inkább ne tudd meg. Iván kezd végleg az agyamra menni. Megpróbáltam leülni vele beszélni, de lerázott. Elegem van már belőle. Ez akkor azt jelenti, hogy ti ketten már nem, és akkor én? Azt sem tudom, mikor feküdtünk le utoljára. Neked meg állandóan az jár a fejedben. Nem is. Hölgyeim, tudtátok, hogy ma este lép fel a híres krukid itt a Queensben? Wow, tényleg? Ne idegeskedjetek, inkább érezzétek jól magatokat. Szívós arc lehetsz, ha volt merszed idejönni 2 ilyen ideges csajhoz. Lányok, meghívlak titeket egy italra. Haló, szavasz, Iván vagyok. Hallod, lenne egy kis feladatom a számodra. Küldök neked egy képet a csávóról, valami Csabinak hívják. Szerezz minél több információt róla, oké? Okay? Ja, oké, kösz. Jutalmadat majd megbeszéljük. Hello. Hú, ne is mondd. A fél utca ott volt. Akkoriban volt egy barátnőm.
Akkor a parti volt, emlékszem, még a szomszédén is átjött. Gondolom a hangos zene miatt. És? Mikor meglátta a haveromat mesztelenül, elájult. Hívtuk a mentőt, de nem igazán mertük elmondani, mi történt. Ezért azt mondtuk, hogy csak úgy elájult az ajtóban. A spanod miért volt mesztelen? Ő volt a házigazda, ezért ő nyitott ajtót. És mindenkinek mesztelenül nyitott ajtót? Hát, nem igazán zavartatta magát. Akkor én biztos nem megyek a haverodhoz. Az volt a poén, hogy amint felébredt, rögtön a rendőrséget szerette volna hívni, hogy mi milyen disznóságokat művelünk az ő szomszédjába. Spannon meg persze elhitette vele, hogy csak úgyni sétált és elájult a kapu előtt, és ez bizonylag csak álmodta. Mikor kiértek a mentősök, a néni kétségbe esve mondta, hogy ő egy mesztelen férfit látott álmában. Képzelheted, a kis faluban csak úgyni futótűzként terjedt a hír. Szegény hazament és felakasztotta magát. Jesszusom, ez komoly! Dehogy is, csak ugratlak! Azt meséltem neked, mikor beszóltam egy csávónak. Teljesen rám kattant, meg akart verni. Engem is meg akartak verni múltkor a parkban. Azaz, nincs kedved sétálni? Mondd csak! Semmi, lényegtelen. Ki akart megverni? Nem akarok beszélni róla. Ki akart megverni? Erőszakos vagy. És? Na jó, valamit el kell mondanom. Hallgatlak. Hát, nekem van barátom. Igen, és? Ezt a lényegtelen kis semmiséget eddig miért nem említetted? Igazából szeretem is meg minden, de eltávolodtunk egymástól. Annyit üzletel. És mi ezzel a baj? Munkamániás! Még az évfordulónkat is elfelejtette. Ha ez nem lenne elég, még egy óriási baromságot is csináltam, amit nagyon nem kellett volna. Mit? Ő vert meg? Nem. Másnap délután sütött eszébe az évfordulónk, és amikor beszélni szerettem volna vele, kötekedett velem is, lerázott. És lementem abba a bárba, ahol a tegnap szórakoztunk. És ittam. Ez egyre érdekesebb. Ittam 4-5 pohár viszkit. Aztán rendeltem még egyet. Azután jött ez az állat és elkezdett nyomulni rám valami hülyes szöveggel. Én meg ideges voltam és arcon vágtam egy viszkis pohárral. Jézusom! Azután még tökön is rúgtam. Bocsi, de ez vicces. Az már nem annyira, hogy a pohár szilánkai szétroncsolták a bal arcát, és peren kívül 20 000 eurót követel. Hát ez nagyon nem vicces. És akkor mi van? Azt mondtad, Iván gazdag. Nem fizeti ki? Hát, nincs kivel beszélni. Régebben is volt, majd rájött az 5 perc, és akkor lehetetlen volt vele beszélni. Most meg alig van 5 perc, amikor normális. Most meg itt vagy te. Ne viccelj már, elküldhetél volna a francba. Ha tudom, hogy viszkis pohárral dobálod a kezdeményező pasikat, lehet, hogy kétszer meggondolom, kezdeményezek-e vagy sem. Nyugi, csak ha ideges vagyok. És? Most ideges vagy? Nem. Figyelj, nem akarok közzétek állni. Hát, nem is tudom. Téged egy angyal küldött. Nem, egy ördög. Egy angyal. Ördög? Nem láttalak. Megmondtam, hogy meg lesz a pénzed. Remélem. Megtudtam, hogy egy igen gazdag hapsival jársz, úgyhogy úgy döntöttem, kérek 30 000 eurót. Ennyire szemét nem lehet. Te idióta! Te tetted ezt velem! Emlékszel? Nem volt könnyű túltennem magam rajta, és nehogy azt hitt, hogy nem próbáltam meg. Úgyhogy amit elcsesztél, azt helyre is hozod. Jó, meg lesz a pénzed. Remélem. Rajtad tartom a szemem.
Miért? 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 Mit miért? Miért csalsz meg? Nem. Tényleg nem? Akkor kivel voltál a tegnap a Queensben? És ma délelőtt a fagyizóban? Hülyének nézel, bassza meg! Aranyosak a játékszerei. Nem tudom, ki vagy és mit akarsz. Egy dolgot tudnod kell. Több embert füstöltem ki, mint azt te valaha gondolnád! Mark vagyok, és úgy tűnik, Anahé pszichopatát választom magának. Thank you.
Na hát, ez a köszönet, hogy megmentettem a segged attól a pszichopatától, he? Baromira kösz, most azt hiszi, hogy megcsalom veled is. Velem is? Igen, van egy fiú. Mindegy. A lényeg, hogy a te túlzott kiranásod miatt az én drágalátos pasim most biztos azt hiszi, hogy megcsalom veled is. Jézusom! Te nagyon vérzel. Vedd le a pólód, el tudom látni. Igazán, Doki? Vagy megkapsz előtte egy viszkit? Gyakorolt vagyok benne. Ja, persze. Nézd, Mark, nagyon sajnálom, be kell vallanom, hogy nem vagy egy rossz srác. A pénzed miatt pedig ne aggódj, megmondtam, hogy összekaparom valahogy. Csak kérlek arra, hogyha bármi történik, máskor ne avatkozz bele a magánéletembe. Örülök, hogy így látod a dolgokat. Azonban szar se tudsz rólam! Viszont ha jól veszem ki a szavaidból, még mindig akarsz adni egy esélyt a te hapsidnak. Nem értelek titeket, nőket, hogy tudtok ilyen naívak lenni? Ne is felej! Minden esetre remélem hamarabb pengeted ki a lóvét, mint hogy az az űrge kinyírna. Azt viszont nem szeretnénk, ugye? Egy ilyen cuki pofiért kárt lenne. Egy pohár szokásos whiskyt. De most ugye nem akarja hozzávágni senki esse. Nagyon vicces. Halló? Hol vagy? Miért? Mit akarsz? Csak is sütni neked, miután kétszer is megcsaltál. Rendes vagy, de nem csaltalak meg, te beteg állat. Hol vagy? Nem mondom meg. Szeretnéd-e viszont látni Larát? Mit tettél vele? Lássuk, milyen jó barátnő vagy. Ha eljössz, akkor elengedem. Te nem érted, hogy nem csaltalak meg? Halló? Bazd meg! Halló! Szia! Szia! Nem jössz le a bárba? Tudod, abban amelyikben találkoztunk. 10 perc és ott vagyok. Szia! Iván! Mi van? Nem fordítanál a tévé felé? Nem. Kérlek. Nem. Légy szí. Nem. Kérlek, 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 kérlek. Na jó, győztél. Szia. Szia. Na és most? Akkor ünnepelünk? Hát, ha te meg akarod ünnepelni azt, hogy Iván majdnem megölt, most pedig elrabolta a Larát, akkor ünnepelünk! Jézusom, mi történt? Most engem akar. Mit akar tőled? Gondolom megölni. Milyen vadállattal jártál te? És most? Mit akarsz csinálni? Lehet elmegyek Ivánhoz. Öljön meg! Ne légy hülye, találunk megoldást. Miért segítesz nekem? Szeretlek. Ó, nem már. Ez olyan romantikus. Miért? Milyennek kellene lennie? Miért szeretsz? Hát, ezt még soha nem kérdezte meg tőlem senki. Ki kell mennem a mosdóba. Jól van, menj csak nyugodtan. Nem mozdulok innen egy tapottat sem. Mégis ki a halál? Mark, ha nem tévedek.
Hát, nem is a télapó. Viszont látom, elhoztad a piros puttonyod. Bizony. És olyan ajánlatom van számodra, amire nem tudsz nemet mondani. Mi van, ha nem érdekel az ajánlatod? Mi van, ha most rögtön hívom a zsarukat? Nos? Egyiket se találom tanácsosnak. Ha csak nem akarod, hogy végezzek az újdonsült barátnőddel, na meg persze utána veled is. Pofa be is most jól figyelj. Először is nem mondtam le a 30 rugóról, amivel Anna lóg. Másodszor gondoskodom róla, hogy azt ki is pengesse, és ebben te fogsz nekem segíteni, barátocskám. Ugyan miért segítenék én neked ebben? Azért, kedves barátom, mert Iván ki akarja csinálni Annát, és meg is teszi, ha csak nem lépünk közbe. Úgyhogy, ha meg akarod menteni a kis szerelmed, együtt kell működj velem. Jó, természetesen. De mégis miben tudnék én neked segíteni? Nézd, itt egy kommunikációs készülék. Tedd el. Ezen keresztül folyamatosan tudjuk majd tartani a kapcsolatot. Táskában találsz egy pisztolyt, és mindent, amire csak szükséged lehet. Azonban ne feledd, ennek a dolognak köztünk kell maradnia. Ha valakinek elfecseged, ugrott a bulinak. Megértettük egymást? Igen. Akkor további jó szórakozást! Csillagok, mondjátok el nekem, merre jár, hol lehet most a kedvesem? Várj! Nem már! Máshoz fel kell mennem, Nem már! Igen. Andrew, öreg harcos. Puszika, muszika, Márkóci. Figyelj! Ember, írd le, amit mondok. Írom. Persze, hogy írom. Na figyelj, pakold fel a dzsippet. Rabolt ki a víz. Ma este kirugunk a hámból. Kirugunk a hámból. Buli van. Ó, és Andrew, ne feledd a 10 üveg snapsot. Alkohol. Sok alkohol van benne. Mondjon neki, hogy csillagok. Lényeg, hogy alkohol. Csillagok. Üzenni, hogy csillagok. Na jó, megyek inni. Menjünk bulizni. Na szavasz. Szia. Édesem, menjünk bulizni. Szia. Iván? Igen? Nem ülhetnék melléd a kanapéra? Nem. Kérlek. Nem. Sérlek. Tudod, mindig is irigyeltem Annát, hogy ilyen jó pasit fogott ki. Leszel a pasim, ha megmondom, hol van Anna? Kiderítettem, hogy Anna hapsia ez az Iván Dimitri Stoly, valami nagyon gazdag fickó. Sokat üzletel, és sokan félnek tőle az alvilágban, szóval nem teljesen tiszta a csávó múltja. Mivel az új lovagja egy nyuszi, kénytelen vagyok én vigyázni rá. Ezért Csabit bedrótoztam, felfegyvereztem kicsit, és megpróbáltam elmagyarázni neki, hogy Iván bizony nem tréfál. Iván meg fogja találni őket, és ha nem lépek közben, megöli Annát. Nem értem, Anna mit teszik azon a hapsin, hiszen majdnem megölte. Attól tartok, megtalálja, vagy ha olyan hülye, ő maga megy vissza hozzá. Még hogy megcsalta velem is. Nevetséges. Kezeket fel mindenki! Mikor Andrewt felhívtam, a hülye a pakolt fel a dzsippet helyett azt értette, rabolt ki a Queenst. Még az este lecsukták fegyveres rablásért. Kapott egy szivart egy börtönőrtől, és felgyújtotta a celláját. Így sikerült kiszöknie a húgyagyúnak.
Az egész olyan gyorsan történt. Utána elhomályosodott előttem minden. Mikor kezdődik a buli? Megtetted, amire kértelek? Ja. Követtem az űrgét, ahogyan arra megkértél. Úgy tűnik, valami piszkos dolog beüthette bele az orrát. Garantált, hogy abban a táskában akár több millió is lehet. Te, jól elintézed? Nem mai gyerek. Megvan a csalink? A csali Csabi lesz. Bekapta a horgot. Franco, mi van azzal a 30 rugó valamivel a kis barátnőnk lóg? Andrew, ha abban a táskában valóban milliók vannak, leszarom a 30 rugót. Csak úgy hagyott, hogy az a kis rúvnya megúszta ennyivel? Azok után, amiket veled művelt? Te belehavarodtál! Egy millió év múlva sem. Nézd, ha minden a terv szerint halad, hagyom, hogy Iván végezze el a piszkos munkát. Na ez az a márka, akit én ismerek. Apropó, míg el nem felejtem. Franco ez a Verda. Feltűnt? Ja. Megharagszom, hogyha nem mondott kölcsön egy körre. Hát, tudod a mondást, autót és nőt nem tanácsos kölcsön adni, de mivel a Verda lopott, ez esetben kivétel tehetek. Maradj itt, végeztem rajta egy pár módosítást, amire jobb, ha tudsz. Készen állsz? Igen. Biztos? Igen. Egészen biztos? A kurva életben! Eszartál, mi? Hú, öregem. Ne csinál többet. Ki kéne vinni a szemetet? Ez súlyos. Pincér, látott erre egy szőke libát? Még barnát sem, uram. Maga aztán jól be van csípve, vagy csupán eltévedt. Ez egy étterem, nem pedig egy kupleráj. Gyere már, súgjak valamit. Ki az? Lara vagyok, nyisd ki! Hol van Anna? A szobában. Mi történt? Iván egy őrült állat. Nem mondasz semmi újat. Hogy sikerült megszabadulnod tőle? Kihasználtam, hogy megtetszettem neki, és lefeküdtem vele, és... A francba! Ezt azért, mert megegyeztünk, hogy nem fekszünk le egymás exével. Félelmemet csináltam, ne haragudj! Te félelmedben lefekszel bárkivel? Oké, maradjatok itt! Nekem ez az egész már sok. Nincs egy pézséd. Van a kabátom zsebében. Veszem az adást, vétel. Megérkezett Iván, és úgy tűnik van egy pár hívatlan vendégünk. Én csak Ivánt látom. Vétel. Na most ezen sokat gondolkodtál?
Ha Annát akarod, akkor előbb velem kell megküzdened. Te vagy a másik buzimajom, amelyikkel megcsalt Anna. Gratulálok. Te meg az a senki házi, aki nem tud bánni a nőkkel. Ó, hogy oda ne rohanjak. S mondd, szőke herceg, hol a fehér lovad? Lecserélted arra a vízi pisztolyra. Nem kell ahhoz fegyvert, hogy szétverjem az arcod. Látom, gyáva vagy kiállni ellenem. Biztos veszítenél. Akkor kezdődjön a tánc. Csak lassan, szenyoríták! Különben golyót repítek a formás kis popsitokba, eh? Te lehetsz Anna! Iván sokat mesélni rólad! Amíg lefoglalja a csábi gyereket, addig én elszórakoztam szenyoritákkal! Szeretsz játszani, mi? Micsoda erős karok! Hát igen, és szó mi szó, kondizni! Jajjajjajjajjajj! Akkor játszunk! Ne haragudj, Anna! Dispatcher, itt Jovovics. Erősítés kérek. Ne haragudj, azt hittem valaki máshoz. Mondd, hogy nem esett bajuk. Ugye jól vannak? Mondd, hogy életben vannak.
nem. Hazudsz! Anna, minden rendbe fog jönni. Nem, hát nem érted? Meghalt mindenki, akit szerettem. És ráadásul téged is bajba sodortalak. El kell menekülnöm, és egyedül szembenéznem a sorsommal. De hisz itt vagyok. Megvédelek. Elegen vesztették már az életüket miattam. Hát nem érted? Iván nem adja fel addig, míg... Márk! Úristen! Márk! Úristen! Márk! Egy millió év múlva sem. Oké. Hiba volt, megcsókoljalak, ne haragudj én. Talán emlékszel rám. Mark? Mark, igen, Mark. Hé, nézd! Queens, viszkis pohár. Beugrott. Visszakaphatnám a fegyvert. Menj! Szaladj! Főnök! Valahogy megszabadultak, én nem tudom, hogy mi történt, de... Megmondtam, hogy vigyázz a kurvákra, nem? Sajnálom, főnök, én nem akartam már, én tényleg nagyon sajnálom. Főnök! Főnök! Elhoztam az akóját, főnök! Úgy sajnálom már, főnök! Úgy sajnálom az egészet! Úgy néz ki, meglógtak! Ne haragudjon! Szemtanúk szerint a 23.
Sanchez? Hívj össze mindenkit. Jó főnök azonnal, de... hogy érti azt, hogy mindenkit? Mindenkit, Sanchez! Mindenkit, érted? Megértettem, főnök! Ay, caramba! Úgy, a mentők már úton vannak. Meg! Mark Meadows. A minimum, hogy bemutatkozom, miután így elintéztelek. Ó, milyen tapintatlan vagyok. Meg kell hagyni, kemény fából faradtak. Kár, hogy így kell végezned. Úgysem fogsz megölni. Drága barátom, az az igazság, hogy már megtettem akkor, mikor az előbb lepuffantottalak. Percek kérdése és teljesen elvérzel. Úgyhogy térünk is a tájra. Mennyi van abban a táskában? Miféle táskáról beszélsz? Ami ott a bent van. Ne fáradj, majd én belekukkantok.
Na ez majd fedezi a költségeimet. Meg kell hagyni Iván. Öröm volt veled üzletet kötni. Találkozunk a túlvilágon. Nem úszod meg ennyivel, Meders. A sírodig követlek! Fel a kezekkel, öregem! Andrew? Gondolhattam volna. Látom, nem kellett csak, hogy rágyere. Azt hitted, megrókhatsz a pénzzel és a nővel. Úgy, hogy engem kihagysz a buliból. Az már nem. Dobd el a fegyvert és a táskát. Ez a köszönet mindazok után, amit tettem érted? Azt mondtam, te lacucot, nem azt, hogy beszélj. Le a táskát és a fegyvert, most! Gyorsabban! Nem érek rá egész nap. Azt a sok pénzt még el is kell költenem. Amíg szépen mondom. Kár volt azért a csókért. Hé! Hey! Ébresztő hamupipőke! Srácok, ez király volt, na még egyszer! Nincs csak, megjött a lovagod. Bunkó. Bunkó. Nem hiszem, hogy életben vagy. Marknak köszönhetem, hogy életben maradtam. A végére egész jó kis csapatot alkottunk. Jézus, ezt most miért kaptam?
Azt hittem, örülni fogsz. Hát baromira örülök neki, hogy a hátam mögött szervezkedtek. Azt hittem, ennyi bizalom kijár nekem. Bravo! Tetszett a kis előadásotok. Kár, hogy nem hoztam magammal popcornt. Innentől kezdve szétválnak útjaink. Mark, várj! Figyelj rám! Te figyelj ide, cukorfalat! Megsporoltál magadnak 30 rugót! Plusz, most, hogy Iván nincs a képben, boldogan élhetsz tovább a Csabi gyerekkel! Én megszereztem, ami nekem kellett, úgyhogy innentől kezdve mindenki a maga útján, oké? Figyelmeztetlek, Mark! Ha nem állsz meg... Mi? Talán itt helyben le akarsz puffantani? Csak ez hiányzott nekünk! Volna szíves valaki fedezni? Én? Én? Nálam nincs fegyver. Én? Ezek nem hallják, hogy mit ugatok? Nem én, hanem te. Én? Te! Hát de nem, te! Valaki! Nem én, te. Nálam nincs fegyver. Anna, ne! Vigyázz, gránát! Ugye nem vagy zsaru? Hát, valami olyasmi. Anna? Ezt nem hiszem el, már mint Anna a neved. Igazából Szonya Jovovics. Ügynök vagyok a titkosszolgálatnál. Akkor mégis mi volt az a maszlak, hogy politikai tanácsadó? És még te beszélsz bizalomról? Szonya, vagy tudom is én, hogy hívnak. Jobb lesz, ha most örökre elfelejtjük egymást. És jókat fogunk nevetni rajta. Nézzel a beszédre a 23-okon. Nőt sem érte, de már valószínűleg jó gondol. Látom, itt szerepel a név Kazinci Lara. Így van. Na most figyelj, kimegyek egy kávéra. Tartsd a frontot, őrültek háza van ma. Nocsak, nocsak. Hogy van a beteg? Most már jobban. De azért tudd meg, hogy elég nagy szemétség volt, hogy rám lőttél. De én megbocsájtok neked. Igen? Igen, mert rádöbbentem arra, hogy szeretlek téged. Be is bizonyítom. Itt és most? Te most komolyan azt gondolod, hogy... A birtokomba került egy felvétel, amin a te hangod szerepel. Amúgy Anna zsebéből csentem ki. Csak miattat tettem. Tényleg? És mi van azon a felvételen? Vagy hol van? I need the exact same weaponry with the same price. The only difference is the location. Last time we found the cops sniffing around the dredge of the caravan.
Here's the map. We need to deliver the fully loaded truck right here. Make sure you don't lose it. And you don't get followed, and we're done. Okay, I understood. Tudom, hogy nem alszol. És azt is tudom, hogy nálad a felvétel, de mocskos áruló. Hogy tehettél ilyet, ha? Térjünk a lényegre. Miért akartál bemártani a zsaruknál? A felvétel minden bizonnyal arra utal. Vagy kitalálom, FBI ügynök vagy! Ez badárság. Tudom, mert ahhoz túl hülye vagy. Te is tudod jól, hogy aznap veszekedtünk. Megütöttél, bepánikoltam. Normális körülmények között én most azt találnám a leghelyesebbnek, hogy itt helyben végzek veled. Te tudod, hogy nem tudnám megtenni, mert még mindig szeretlek. Ezért adjunk egymásnak még egy esélyt. Folytassuk és menjünk el innen jó messzire, jó baby? Amit csak akarsz, baby. Úgy örülök, hogy meg tudtál nekem bocsájtani. Tudod, hogy sosem tudnék rád haragudni. Inkább készítek neked egy forró fűtőt. De ezt bár szeretem. Te vagy a legjobb, baby. Здравствуйте, и Димитрий. Димитрий, jó? Да. Figyelj, sürgősen térjünk a lényegre. El kell hagynom az országot gyorsan, és szükségem lesz a segítségedre. Hallgatlak, Tomális. A múltkori szállítmánynak a pénzösszege elúszott, de a következőt a lerobbant tejgyárba szállítottam.
Holnap reggel pontban 6-kor légy ott. Ja, és nézz utána egy Mark Meders nevezeti csávónak. Parancsolok. Kívánságot, parancs Dimitri. Kiderítek mindent a fickorról, ígérem. Ez idennyi. Jöjjön be, kérem. Hello, főnök. Hivatott? Ma ne hellózzon itt nekem leülni. Mondja, Szonya, ön teljesen megőrült. Viszkis pohárral dobálózik, méghozzá nem is akárki után. Az ön kilohanása túl drágának bizonyul, és mindketten tudjuk, hogy ez milyen következményekkel jár. Tudom, főnök, de én csak... Dehogy is tudja. Kérem a fegyverét és az igazolványát az asztalra azonnal. Innen átveszem az ügyet. Nagy lószak! Azt már nem! Csak ugrattam. Jovovics ügynök, szeretnék gratulálni magának. A múltkor incidensét követte egy másik, melynek során sikerült kézre keríteni a mi régóta szabadlában lévő álarcos rablónkat ideiglenesen. Tisztában vagyok vele, hogy ez a szerepjáték sok volt magának, na meg a partnere, a munkatársa elvesztése. De kitartás! Sikerült tárgyalni a Metersszel? Anna. Neked, Szonya Jovovics, ügynök. Csak nem Ruszki, Jovovics ügynök. De most érjünk rá arra. Miért van itt? Annak baromira örülnék, ugyanis fogalmam sincs. Akkor segítek. Utána olvastam a dossziéjának. Tudok magáról mindent, többek közt. Azt is, hogy szolgált az idegen légiónál. Ám a katonai jelentésből nem derült ki pontosan, miért likvidálták az alakulatból. Elárulná ennek pontos okát? Mark Edward Meders. Bravo! Nos, úgy tűnik van egy nyertesünk, azonban nem. Nem vagyok hajlandó beszámolni erről az ügyről, Jovovics ügynök. Miért nem hajlandó? Talán nyomasztja valami közlegény. Nem vagyok többé közlegény, és ha annyira tudni akarja, parancsot tagadtam meg. Most boldog? Óhajtaná elmondani ezt a parancsot? Jelentkez.
Itt Alfa egység. Erősítést kérünk. Bázis. Itt Alfa egység. Jelentkezz! ¿Está bien? ¡Escucha, Mark! ¡Oh, no! ¡Joder! Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete, ocho, nueve, diez. Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete, ocho, nueve, veinte. Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete, ocho, nueve, treinta. ¡Mark! ¿Está bien? Vamos, vamos. Húzunk el innen a francba. Vamos. Un poquito. Oda be. ¿Estás bien? ¿Cómo te llamas? ¿Estás bien? ¿Te duele? Mon ami, laisse le arme. Jean. Toi aussi. S'il te plaît, Jean. Fils ta mère, Jean, laisse le arme maintenant. Ça, c'est une famille innocente. C'est pas leur faute. Jos katonoa. Léjeleiket de tüstént. Nem gyilkolok ártatlanokat. Parancsot teljesít, katona! Vegye fel a puskát, mert ha én veszem fel, annak nem lesz jó vége! Medresz! Maga idióta barom! Elsatja a sírját! Mivel tiszteltem az apját, ezért nem vágom el a torkát. De itt most nem lesz vége. Meders? Kérdőjé, Darnay? Thank you.
Sajnálom, ami történt. Én is. És remélem hasznára válik majd ez a jelentéktelen kis információ. Jovovics ügynök. Nézd, Márk. Valóban sajnálom. És azt is, ami az édesapáddal történt. Valószínűleg tudod, hogy hősi halált halt. És személyesen megtiszteltetésnek venném, ha az ifjabb Matters-zel dolgozhatnék együtt. Miről beszélsz? Küldetésem, hogy információt gyűjtsek, és bizonyítékot szerezzek Iván Dimitri Stoj ellen. Évek óta üzletel az orosz maffiával, így azt a feladatot kaptam, hogy épüljek be, sietszem el, hogy a barátnője vagyok. Ám a bizonyítékot ő maga megsemmisítette nem olyan rég. Szóval nincs bizonyíték, de Iván sincs többé, hiszen a robbanás során... A robbanás túlélte. Kórházba szállították, épp abba, amelyik Lara tartózkodott. Akiről utólag kiderült, hogy beleszeretett Ivánba, és megszerezte a hangfelvételt, amit készítettem. Iván erre rájött, végzett Larával, és még a hangfelvételt is megsemmisítette. Na és hogyan tovább? Sherlock. Nos, Watson, voltam olyan rafinált, és kitaláltam egy fedősztorit a felvételről, annak érdekében nehogy lebukjak. Na és megette? Továbbá úgy fest, hogy megint összejöttünk, nem sokkal ezután kiallgattam egy telefonbeszélgetést a következő lépéséről. Ám hamarosan vissza kell érnem a lakására, nehogy feltűnést keltsek. Az akciót hajnalban indítjuk. Egy fegyverrakomány szállítanak az elhagyatott tejgyár épületébe. Célunk az, hogy rajta kapjuk a maffia tagokat, és Ivánnal együtt az összes férget bizonyítékokkal együtt bíróság elé állítsuk. Kitalálom, itt jövök én a képbe. Szükségünk van egy olyan képzett emberre, mint te. Az akciót velem együtt fogod végrehajtani, az én felügyeletem alatt. Természetesen minden a rendelkezésedre áll, ami a felszerelést illeti. Mi van, ha nem megyek vele? Mi van, ha leültetlek? Figyelj! Miután véget ér ez az egész, gondoskodom róla, hogy eltüntessék a cuki képedről azt a heget. Addig is az én utasításaim szerint kell eljárnod. Mint említettem, az akció hajnalban zajlik. Nekem most mennem kell, de visszatérek, és bevonlak a részletekbe. Addig is pihány, rád fér.
van, tovaris? Örülök, hogy így bennladlak. Brezsnyev, mi a fasz lett veled? Jó, látom, sokkoló lehet számodra az új külső. Ugye manapság óvatosnak kell lennem. Valóban. Hol késlekedik a furgon? A fegyverek helikopterrel érkeznek. Ó, kitalálom. Óvatos vagy manapság. Azonban láttam, ki magad üres kézzel érkeztél. Megmagyaráznád ennyik azokkal? A pénzed úton van. Elhoztad a másik dolgot, amit ígértél? Természetesen. Kedvesem, ide fáradnál? Brezsnyev! Bemutatom! Szonya Jovovics ügynököt! Zsarat hoztál a nyakunkra! Ha meghúzod a ravasz véget! Csigavér barátom! Mondtam, a pénzed úton van. Ugye? Mark Meders közlegény! Bújj elő a pénzemmel, de kurva gyorsan! Mert ha nem... A kisasszonynak az agyvelejét felfestem a plafonra! Ügyes fiú vagy te! Látom, elhoztad az összeset! Jó! Jó! Sakur! Mindig is tudtam, hogy egy görény. Te hogy ekkora, azt azért nem! Magas, mint az apád volt! Tudod, én végeztem a fényszivarral. Túl közel járt az igazsághoz. Mi? Miről beszél? Főnök a tiéd! Így jár az, aki a levesemnek? Meg kell hagyni! Hogy... Majd... Most...
Igaza van a zsaronak, fejezzük be az üzletet és takarodjon kényen. Jól van, Brezsnyev fiú! De még a kurva nagy firály hátra van! Tűzijátékra magam gondoskodtam! Mikor azok a mocskos fattosok befejezik a kis rutinjukat, ez az egész kócer áll a levegőbe. De előtte, itt, mindenki előtt végzek ezzel a féreggel. Úgy sajnálom, hogy a Csabi gyerek nem láthatja. Thank you.
hülye? Eltűntél. Azt hittük, már meghaltál. Dolores, úgy is volt. Halott voltam mindeddig. Üdv az élők sorában. Sakur volt a tettes. Az öregem mindvégig tudta. És az életével kellett fizetnie. Dolores, meg kell fékeznem Ivánt, mielőtt eldurvulnának a dolgok. Még találkozunk. Valóban ketyeg az óránk. De még van időnk menteni az Irhánkat. És a pénzen pedig osztozkodunk. Dugd fel magadnak a pénzed! Ha kell, veled együtt döglök meg! Ez az utolsó esélyed, hogy megad magad. Mark, ne nevettes! Te is tudod nagyon jól, hogy téged is ugyanúgy a bűnözés hajt, mint engem. Ha velem együttműködsz, gazdaggá teszlek. Gondolj már bele! Pénz, nők, luxus élet. Soha nem szövetkeznék veled. A hozzád hasonló patkányoktól hemzseg a világ.
akiknek egyetlen célja a terror és a pusztítás. Egy szörnyeteg vagy, Iván. Tudom. De elég a szövegelésből. Most megdöglesz! Ah!
azóta sem találták meg. Was it something that I said? Must have slipped out of my head on the blind side of my heart. Was it something that I said made you twist and turn your head on the blind side of your heart? We don't know what we're doing. We don't know who we are. Didn't really mean it. At least we got this far. At least we got this far. We did, we do, we are. Was it something that I did? Made you show the things you hid on the blind side of your heart? Was it something that I did made you stop and lift the lid from the blind side of your heart? We don't know what we're doing. We don't know what we're doing. We don't know who we are. Displaced, I'm a sucker for you. Put the fling back in my soul, put the swing back in my stroll, put the rock back in my roll, I'm a sucker for you. Da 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 da. I'm a sucker for you. Da da da. Da da, oh, I'm a sucker for you. Da da da.
This is the life.